Képernyőbe épített napelem, amely folyamatosan tölti a készüléket. Közvetlen, szélessávú kapcsolat a Starlink műholdakkal, bárhol is járjunk a bolygón. És egy agygép interfész, ami a gondolatainkat digitális parancsokká alakítja. Az internet évek óta zsong a Tesla Pi telefonról szóló pletykáktól, amik egy olyan jövőt ígérnek, ami messze túlmutat a ma ismert okostelefonokon. De mi ebből a valóság? Mennyire épülnek ezek az ígéretek a létező technológiára, és hol lépnek át a tiszta fantázia birodalmába? A következő percekben szétbontjuk a legendát, és megvizsgáljuk, mit enged meg a fizika, és mit nem. Végül pedig arra is keressük a választ, hogy ha a Tesla valóban telefont készítene, az milyen lenne a valóságban. De miért ennyire makacs ez a pletyka? Miért kapja fel az internet újra és újra ezeket a képeket és koncepciókat? A válasz talán nem is a Teslában, hanem magában a mobiltelefon piacban keresendő. Sokak szerint az okostelefonok fejlődése az elmúlt években lelassult. Évről évre kapunk egy kicsit jobb kamerát, egy valamivel gyorsabb processzort, de az igazi formabontó újítások elmaradnak. Ebben a környezetben a Tesla neve egyet jelent a radikális gondolkodással. A cég, amelyik újra értelmezte az elektromos autót, rakétákat küld az űrbe és alagutakat fúr a városok alá, tökéletes alanyává vált a kollektív vágynak egy olyan eszköz iránt, ami végre felrázza az állóvizet. A legvonzóbb ígéret kétségtelenül a beépített Starlink kapcsolat. Egy telefon, ami soha nem veszíti el a jelet, működik a sivatag közepén, egy óceánjárón vagy egy eldugott hegyi faluban. A koncepció létezik, és a Starlink már teszteli is a Direct to Cell nevű technológiát, ami pontosan ezt a célt szolgálja. Azonban a részletekben rejlik a lényeg. A jelenlegi tesztek alapján ez a technológia alacsony sávszélességű adatátvitelre képes, ami leginkább szöveges üzenetek küldésére és segélyhívásokra alkalmas. Egy valódi szélessávú internetkapcsolathoz, ami a videónézéshez vagy a gyors böngészéshez szükséges, egy jóval nagyobb és komplexebb antenna kellene. Egy ilyen antenna nem csak fizikailag foglalna el túl sok helyet a telefonvékony házában, de az energiafogyasztása is óriási lenne. Pillanatok alatt lemeríteni az akkumulátort, és a keletkező hő elvezetése is komoly mérnöki kihívást jelentene. Tehát bár a műholdas kapcsolat ötlete nem légből kapott, a pletykákban szereplő folyamatos, gyors internet a mai technológiai korlátok miatt még nem valósítható meg egy zsebben hordható eszközben. A másik gyakran emlegetett funkció a napelemes töltés. Az ötlet, hogy a telefonunk a napfényből nyeri az energiát, és soha nem kell a konnektorhoz nyúlnunk, rendkívül vonzó. A technológia, ami ezt lehetővé tenni, az átlátszó napelem, szintén létezik és folyamatosan fejlődik. Ezeket a vékony rétegeket rá lehetne építeni a telefon kijelzőjére. A probléma itt a hatásfokkal van. A jelenlegi átlátszó napelemek hatásfoka mindössze néhány százalék, általában 1 és 3% között mozog. Végezzünk egy gyors számítást. Egy napsütéses napon egy négyzetméternyi felületre nagyjából 1000 wattnyi napenergia érkezik. Egy okostelefon kijelzője ennek csak a töredéke. Még a legjobb esetben is egy teljes napi napozással is csupán annyi energiát tudna termelni, ami az akkumulátor kapacitásának alig pár százalékára elég. Ez legfeljebb a készenléti időt hosszabbítaná meg némileg, de a készülék aktív töltésére teljességgel alkalmatlan lenne. Amíg a technológia hatásfoka nem ugrik nagyságrendekkel nagyobbat, a napelemes töltés inkább csak egy érdekes kiegészítő funkció lehet, mintsem a töltők valódi alternatívája. A pletykák legmerészebb állítása a Neuralink technológia beépítése. A gondolatokkal vezérelt telefon ötlete egyenesen a tudományos fantasztikus filmek világát idézi. Fontos azonban tisztázni, hogy a Neuralink jelenlegi formájában egy rendkívül komoly, agyba ültetett orvosi eszköz. A fejlesztésének elsődleges célja, hogy súlyosan bénult embereknek segítsen újra kommunikálni vagy mozgatni a végtagjaikat gépi segítség által. Hatalmas technológiai és etikai ugrás választja el a klinikai rehabilitációs eszközt egy tömegpiacra szánt fogyasztói terméktől. Az eljárás ma még invazív, és a biztonsági protokollok, valamint a hosszú távú hatások kutatása évtizedeket vehet igénybe. A gondolatvezérelt okostelefon víziója tehát jelenleg sokkal inkább filozófiai kérdés, mint mérnöki realitás. Miután lebontottuk a mítoszokat, tegyük fel a kérdést. Ha a Tesla ma telefont tervezne, milyen reális újításokat hozhatna a piacra? A válasz valószínűleg nem a hardveres varázslatokban, hanem a szoftverben és az ökoszisztémában rejlik.
A Tesla legnagyobb ereje a vertikális integráció, vagyis az, hogy a hardvert, a szoftvert és a szolgáltatásokat egyetlen, tökéletesen összehangolt rendszerként kezeli. Egy Tesla telefon ennek az ökoszisztémának lehetne a tökéletes központja. Nem csupán egy digitális kulcs az autóhoz, hanem egy natív vezérlőpult az otthoni akkumulátorhoz, a napelemes tetőhöz és az autók töltőhálózatához. Az élmény zökkenőmentes és mélyen integrált lenne. Olyasmi, amit egy külső gyártó alkalmazása soha nem tudna nyújtani. A mély integráció nem állna meg az alkalmazások szintjén. Valószínűleg egy teljesen egyedi, az Android alapjaira épülő, de erősen módosított operációs rendszert kapnánk. A kezelőfelület a Tesla autókból ismert minimalista, letisztult dizájnt követné, ahol minden a funkciónak van alárendelve. A lezárt képernyő dinamikusan mutathatná az autónk töltöttségét és állapotát. Az otthon megtervezett útvonal pedig automatikusan és azonnal megjelenne az autó központi kijelzőjén, amint beülünk. A biztonság terén is új mércét állíthatna fel. A telefon és az autó közötti kommunikáció egyedi, titkosított protokollon keresztül zajlana, ami a jelenlegi digitális kulcs megoldásoknál sokkal ellenállóbbá tenni a rendszert a külső támadásokkal szemben. Létrejöhetne egy teljesen új alkalmazásbolt is, ami az energiamenedzsmentre, a közlekedésre és a fenntarthatóságra fókuszálna, új lehetőségeket nyitva a fejlesztők számára. A másik terület, ahol a Tesla valódi előnyre tehetne szert, az akkumulátor technológia. A cég a világ egyik vezető akkumulátorfejlesztője és gyártója. A saját fejlesztésű, például a 4680-as cellák terén szerzett tapasztalatokat és az akkumulátormenedzsmentben felhalmozott tudást átültethetnék egy telefonba. Ez nem csupán egy nagyobb kapacitású telepet jelentene, hanem egy okosabb, hatékonyabb és tartósabb energiaforrást, ami valóban kiemelkedő üzemidőt biztosítana. Végül pedig ott van a saját chiptervezés kérdése. A Tesla már bizonyította az önvezető rendszereihez és a szuperszámítógéphez tervezett egyedi processzorokkal, hogy képes világszínvonalú csippeket alkotni. Egy saját tervezésű központi egység a telefonban tökéletesen optimalizálható lenne a cég mesterséges intelligencia alapú szolgáltatásaira és a járművekkel való kommunikációra. A Tesla Pi telefon, ahogyan az interneten keringő képeken és videókban látjuk, egy legenda. Egy fantáziakép, ami a mai technológia korlátain messze túlmutat. Ugyanakkor a legenda mögött meghúzódó vágy nagyon is valós. Igény van egy olyan szereplőre a mobilpiacon, aki mer más lenni és valódi, rendszerszintű újításokat hoz. Míg a beépített Starlink antenna és a gondolatvezérlés a távoli jövő ígérete, egy szoftveresen és akkumulátor technológiában kimagasló, a Tesla világába tökéletesen illeszkedő telefon nem csak lehetséges, de talán logikus lépés is lenne a cégtől. A kérdés már csak az, hogy mikor döntenek úgy, hogy a zsebünkbe is elhozzák a forradalmat. Köszönjük, hogy megnézted a videót! Ha tetszett az elemzés, és szeretnél több hasonló tartalmat látni, kérjük, kedveld a videót és iratkozz fel a TechPercek csatornára. Kíváncsiak vagyunk a te véleményedre is. Írd meg kommentben, hogy szerinted mi az az egyetlen funkció, amivel egy Tesla telefon valóban meg tudná hódítani a piacot. Szerinted van egyáltalán helye egy harmadik nagy szereplőnek az Apple és a Google mellett? Válaszaidat várjuk a komment szekcióban.